Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy villámhír szeptember 19-ére. Mint ahogy a képen látható, itt beborul valami. Itt átláthatatlan valami. Olyan, mint egy fátyol, nem tudod, mi van mögötte. De megvan az a kívánság, hogy átláss a dolgokon. Lesz egy új út, lesz egy kiút, lesz egy új irány, hiszen lesznek változások. Vagy azért, mert te döntesz így, vagy azt is jelentheti, hogy az élet arra kényszerít téged, hogy új irányba tekint. Ami fontos jelenleg, az az igazság, vagy az igazságtalanság, ez lehet egy bírósági ügy, ahol valami átláthatatlan, de kérdezz rá az eseményekre, miért van így, vagy miért késlekednek a dolgok. De lehet egy bizonyos helyzet is, ahol úgy érzed, itt minden olyan igazságtalan. Nem kell elfutni az események elől, hanem figyeld a dolgokat, kérdezz rá, rendezd ezt a helyzetet, és mondd ki, ami számodra az igazságot jelenti. Ennek megvan a gyógyító ereje, hiszen rendbe tudod tenni a dolgokat. Mások odafigyelnek erre, és akkor azt közlik, igen, igazad van, másképp kell látni a dolgokat. Mivel jelenleg megvan ez a gyógyító erő, ami segít abban, hogy rendezd a dolgaidat, de kihat a betegségekre is, tehát itt is megvan a remény a gyógyulásra, ha valaki beteg a környezetedben. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!